Na, sziasztok, csodálatos szép napot! Hát eljutottam idáig, hogy leteszteljem ezt az inverter, ECG Solax 3,6-os invertert, megnézzük, hogy mit tud, plusz megtápláljuk hálózattal, hogy rugdossa vissza, leveri az invertert, a másikat, és megnézzük az áram irányát, hogy milyen. Na de kiveszem a dobozból ezt a csodát, ide teszem, nagy pillanat. Na de, hát ugye, mint mutattam, itt a csatlakozás az ilyen szemes sarus, ugye itt van neki az AC bemenő, és az AC kimenő, ide jön a PV, majd megnézzük, ha jobb idő lesz, de hát most ilyen felhős időnk van, megvárom, délutára jó időt mond. Na de, ugye a Darkstrom GGH3 és felest én le fogom szerelni, nem ő fog valószínű itt lenni, hanem szereztem egy 4 kW-os invertert, amit mindjárt megmutatok, hogy milyen is. Na hát egy ilyen G4000E Hybrid Solar Inverter. Megnézzük, hogy milyen. Még nem bontottam ki, az a következő videóban lesz. Kibontjuk, leteszteljük, megnézzük, hogy mit tud. Ugye föl kell őr oda a falra, arra az inverternek a helyére fog kerülni, és valószínű ő fog beállni a sorba, ő fogja ellátni a boiler klímát folyamatosan, de hát a következő videó szerintem egy ilyen 3-4 nap, mire el fog készülni, de egyelőre akkor teszteljük le őt, hogy mit is tud. Akkor kezdjük át, bekötöttem mindent itt, ugye AC int, az AC kimenőt, a napelemet, ugye megkapja majd a 3,1 kW stringet, amiről jelenleg 2,2 kW jön le, hát 2,24 inkább. Ugye a bateriát erre a kapcsolóra raktam rá, és az AC in az róla fog jönni, megnézzük, hogy azt lekapcsolom ott, hogyha bekapcsolom az invertert, megnézzük, hogy hogyan reagál ő majd az AC-ra. No, meg volt a bibi, nem akart bekapcsolni, hát ha le van kapcsolva a biztosíték, nem is fog. Ugye be van dugva az AC bemenő, itt őt le is kapcsolom, ugye a kis megszakítónkat. Rá nincs egyelőre fírelé kötve, kicsit így hátrébb hozom a képet, így né, így lehet látni is. Ugye ő állítja elő 230-at, egyelőre le van kapcsolva a biztosíték. Indítsuk be ezt a készüléket, ezt a csoda készüléket, hát van egy ilyen éregesítő hangja, mint látjátok, vagy halljátok, pittyeg. Na de, mindjárt beindul, kapcsolt is a relé, 230, és nézzük meg, hogy akkor ez ténylegesen 230-e, amit előállít. Na szóval, ott 0, oda teszem, és 229, pontosan, ugye ott a kimenünk, és 229-et mérünk. Jelenleg, hát terhelésre majd kíváncsian várom, hogy beszakad-e, avagy sem. Na de kapcsoljuk ki ezt az idegesítő hangot. Közben ugye megtaláltam lítium battery, re beállítjuk az invertert. Hát gyerekek, délelőtt meg lehetett halni, olyan hideg volt, most meg folyik rólam a víz. Ugye itt ezek alapbeállítások, ezeket nem piszkálom. De érdekes, mi ez a 154, gondolom. Mindjárt megnézzük, 22-es menüpont, ilyet még nem láttam. Na de megvan a 22-es, de először kapcsoljuk ki ezt a sípolást, ami a 14-es, ugye itt ezt a pipát hosszan nyomod. Itt állítod a feszültséget, a kijövő feszültség, rakjuk 240-re, mondjuk, és akkor 60 amper, a 7-es, azt mindjárt mondom, ő a Total Charging, Solar és Grid Charge, 60 amper, hát nagyon több nem lesz nálam, de állítsuk be, 100-ig, az a maximum, megnézzük,
Bár itt össze-vissza fogunk töltögetni, mert ugye egy akupakról megyünk, hát nem egészséges, ugye, de nem akarok tölteni az akkumulátorba. A 14-es pedig azt írja, hogy ki van kapcsolva a sípolás. Ott írja Silent Mode Off. Ja, Silent Mode On. Jó. Akkor be vagyunk állítva. Ugye vannak itt még beállítások. Itt ez a 22-es, amit néztem. Ez mindjárt mondom. Itt a grid és a generátor feszültség, hogyha magasra megy, mindjárt mutatom, vagy alacsonyra vagy magasra, itt a 23-as a magas, igen, 264, mint látjátok, az már nagyon sok bárminek is, szóval nem fogja követni az inverter a hálózati feszültséget, ennél lejjebb nem fog menni, hanem ő gondolom magának elkezdi generálni az AC-t, szóval nem bypassban megy, hanem magának generálja a beállított, tehát a 230 vagy a 240. Ugye, mert ha a bypassba mész, akkor a másik inverter vagy a hálózat az, ami mérvadó neki. Na, de még mindig sípol, gyerekek, nem értem. Hát újraindítjuk. Ugye minden beállításnál elben újra kell indítani mindent, és talán akkor nem fog sípolni. Igen, ott már meg is jelent a néma jel, de még mindig sípol. Hát ez vicc, nézd meg. Ki van kapcsolva, ugye nálam ezeknél is ki van kapcsolva. Ott is láthatjátok. Ott van, nem is sípol, nem vergődik nekem, de ő még így is. Na hát mindegy, teszteljük le. Ugye múltkor néztem a jó boilert, itt ezt a csodát, a régi csodát, egy mikrosütőt, vagy mi ez, kenyérsütő, jó régi paros, meg kéne takarítani. Szerintem ez meg fogja adni neki, mert ő 3.6-os, de kiderül. Ha nem, akkor kap egy ilyen fűtő-hűtőt, ami 750 és 1500 wattot tud kiadni magából. Na de kicsit nyúzzuk meg aksiról, csak is kizárólag aksiról megyünk jelenleg. 26,9-en van az akkumulátor, ami hát valósnak mondható. Ezért vannak, adunk rá egy kis terhelést. Egyből, ugye a szigetüzembe 1,9 kVA, ami nálunk, ezt kell nézni, nem a kilowattot, ugye 1,9 kW is, de hát ómikus fogyasztóval, nem induktív fogyasztóval. Induktív fogyasztóval ez teljesen mást fog mutatni nektek. Ugye 1,9-el terheljük akkumulátorból, hát az aksim be is szakadt 26,3-ra, 53%-os terhelésem van. 25,9, hát igen, itt a vezetékeken azért megy el, hát eléggé vékonyka, csak tesztereig van rajta ilyen. Jó, 1,9 kg voltamper, hát adjunk neki 2,7, 3,4. Ugye a ventilátor bepörgött, nagyon fúj gyerekek, hát azért nézem a vezetéket is, hogy nehogy túlhevüljünk. Egész jól tartja. Akkumulátorból 3,4, és nem vigyék volt, 94%, 3,3. Itt te is kezd faultba menni, itt meg már főleg. Már itt is, csak itt lassabban. Hát ugye ennek pont ez a határeset, de itt is azért eléggé szépen már meg vagyunk terhelve. 3,3. És szerintem nem erőltetem akkumulátorból, mert hát nehogy itt összeizzanak a vezetékek nekem. Ez vékony. Ez csak tesztre tettem be. Hát ilyen.
akkumulátorból nem rossz. Ugye 3,5 fölött kezdett el visszajelezni, most nullán vagyunk. Na de nézzünk egy ugye bypassos megoldást, hát adunk neki hálózatot. Ő itt már, hopp, meg is találta, mint látjátok. Hát nem tudom mennyi idő kell, még átkapcsol. Oké, bypassban vagyunk, és tölti az aksit. Ez érdekes. Aksiból aksit töltünk, ugyanabba az akupakra, nem baj. Mindjárt megnézzük, hogy 40 amperrel tölti a bateriát, jól láttam? 40 amperrel töltjük. Hát igen, aksiba, ezt kikapcsolom, mert ne töltögessen. Ugye itt nincs inverter mód, hanem 5 terheljük. Hanem ő csak átereszt, ugye az LCG Solax. És látszik is, 1,3-mal, ugye, kilovattal töltjük az aksit. Szóval ez ilyen ide-oda csiki-csuki. Működik ez is, mint látjátok. Na de, mindjárt megnézzük itt a load, bekapcsolom. Aha. És megrántja. Ő le fog esni a falról, ugye 3 fölött, húzamosabb ideig. De folyamatosan tölti az aksit. Ide-oda töltözgetünk, 40 amperrel. Hát itt a vezetékeket nézem, de langyosak, nem vészes. Ugye itt akkor van baj, majd nyilván megnézzük, kikapcsoljuk az akkumulátor töltést, hogy ne ide-oda töltögessek, megkapja az inverter a stringeket. Hát közben megtaláltam az 5-ös menüpontban. Ugye itt van, hogy PNG, PWM Grid, ez az alapbeállítás, OPV, Only PV, itt a töltés, ugye? A Grid First és PV First. Na most mi Only Solarra rakjuk. Ez a sípolás. És ki van kapcsolva? Az a második. OP. Igen, vagy nem tudom mi ez a jel. Itt nincs kimondott olyan, hogy SBU meg ilyen beállítások. Legalábbis én nem találtam. Szóval érdekes. De meglátjuk, hogy visszarúgdos-e így, ha megkapjon napelem stringet. Vagy amint láthattátok, hát megy a mondhatni az át vezetés bypassban. Pillanat csak. Én szépen levettem a hálózati feszültségem, mondjuk legyen 240, ő 230-on lesz így és úgy is. Na, föl is másztunk szépen 240-re, és nem kellett újraindítani, hanem ő automatikusan átállt. No, szóval adjuk rá a stringeket, és amíg van napfényünk, mert ugye 2,11, meg akarom nézni, hogy mit művel. Ugye 2,11 század kilowattunk jön lefele, meg akarom nézni azt, hogy mit csinál, úgy, hogyha csak napelemről dolgozik, akkumulátor nélkül, de megnézzük először a visszarugdosást, tehát lekapcsoljuk. Ugye? Hát letilte a készülékem a DAX-on. Na, szóval megkapta a PV stringet, felnyomom, és akkor megnézzük, hogy mit reagál. Egyből megtalálta a napelemet, legalábbis keresi a munkapontot. Mindjárt kiderül, hogy már töltünk is. 270 voltos feszültségen vagyunk. És mennyit töltünk az akkumulátorba? Charging nem jelenik meg, nem villog. Szóval érdekes. Pedig ott van 67 amperrel megyünk, de töltünk. Ami
Meg is nézzünk. Szóval jövünk le 8 amperrel, az akkumulátorba meg megyünk 60 amperrel, itt 65-öt mutat, itt meg 60-at, hát nem tudom mi a valós, tehát töltődünk. Na de adjunk neki egy bypass-t, hogy ilyenkor mit tud csinálni, hogyha leállítok egy készüléket, ugye megkapja a bypass-t, közben jó, töltünk akkumulátort is, megyünk bypassban, és akkor na nézzük a csodát, gyerekek, hogy bekapcsolok egy boilert, elbánt, bírnia kell, leesik-e a falról, megrántotta a hálózatot, figyeljétek. Na most jó kérdés, hogyha leállítom, visszarúg? Mert ugye rajta van a string, egy 3 kW string. Na nézzük, leáll? Nem. Gyerekek, 2 kW-ot állítottam le. Nézd, megrántotta a hálózatot, és semmi. Ezt lehet hálózatra rakni, ezt az invertert? Én nem hiszem el. Na nézzük, akkor bekapcsolom a kenyérsütőt. Jó szépen visszadolgozta. Ez az egyik része a kenyérsütőnek. Ugye? Még töltünk az aksiba is. Hát 1,9 kg. Watt. Bekapcsolom a sütő másik felét. Ugye annyival jövünk le, itt a load 1,4. 1,4. Ugye? Kapcsoljuk már be. Ugye itt most támaszkodik a hálózatra. Ennyit tud letermelni, 3,1 és 2 jön le a panelekről. Jelenleg, szóval szipkázzuk ezt az invertert, és nem áll le. Gyerekek, nem rúgdos vissza. Kapcsolgatom itt, és semmi. Föl lekapcsolom. És 2 kW-ot kapcsolok le, föl. Szóval egész jó. Ez baráti, gyerekek, nem rugdos vissza. Nézzétek, megy ugyanúgy minden. Ezt nem hiszem el. Ugye, hát a kiegészíti, és 3,1-el, napelemekről jövünk 1,9-el, és nem rugdos vissza. Hát na, ez is ritka. Egy ilyen inverter nem rugdos vissza. Szóval ezek az LCG szolaxok valószínű jók. Tényleg nem tudom, mit csináljak? Mit csináljak, hogy visszarugdosson? Ha? Itt ugye beszakadt az akkumulátor feszültségünk, az volt a baj. De semmi. Ez csodaszám. Na, akkor nem csak a Victron, meg a Dejel, meg az ilyen inverterek nem rugdostak vissza? Nézzétek meg, hogy föl lekapcsolgatom, és rángatom a hálózatot, és semmi. Csak itt már füstöl a kenyérpirító. Új! Jó büdös! De mutatom itt is, hogy rángatom össze-vissza. Ugye itt ilyenkor volt ampere, load, ugye, kenyérpirító, büdösítsünk, 1,5, 3,2, és figyeld, bypassban maradunk, rángatom föl, le. Semmi visszarúgás.
Wow! Na, ez komoly ez a gépezet akkor. Viszont lekapcsolom a kenyérpirítót, meg ezeket. Na, hát igen. Ez nem az az oldal, majd megmutatom. Ugye? Itt ez nagyon jó. Ugye itt a meddünk az valamiért eléggé nagy ilyenkor, mint láthatjátok. Hát lekapcsolom a megszakítót. Ugye itt nulla. Hát bypassban azért eléggé sokat vételezünk. Igen. 250 volt amper. Ugye, látod? Volt amper. Watt. Fogyasztás. Wattba. Nagyon nem mindegy szigetüzemben, hogy mit nézel. Itt ledolgozta. Ugye? Teljesen. Egy minimálisat vesz. De semmi visszarugdosás. Még az se, hogy megvárom, még ledolgozza. Van egy minimális felvétel, de én most kapcsolgatom föl alá a boilert, gyerekek. Na, hát akkor elmondhatjuk ezt is róla. Nézzük meg, hogy napelemről csak és kizárólag, hogy hogyan tud dolgozni ez az inverter. Na, de most lekapcsoltam mindent is. A megszakítót is, a string az le van csatlakoztatva. És akkor nézzük meg kizárólag napelemről, hogy mit tud működni. Ugye ilyen üzemmódban figyelni kell arra, hogy hát nem egészséges az, hogy rajta van a string és használod a fogyasztót, mert itt azért a feteket eléggé szépen szét tudja küldeni az napelem string. Kapcsoljunk egy 230-at. Jó, csináljuk is a 230, hát 240-re van állítva. Nézzük meg, hogy mi az, ami lebír jönni. Na nézzük meg, hogy mit művel egy kenyérsütőre. Ugye jelzi, hogy nincs akkumulátorunk. A másik fele. Le is állt. Nem bírta. Ugye nincs mögötte akkumulátor. És ilyenkor nem bírja. Na de, hát ilyen esetben mindenféleképpen újra kell indítanunk a készüléket. Hogyha újraindulna. Lecsatlakoztattam a stringet. Megnézzük a boilert. Hát azt a 700 wattot ezt eléggé kényelmesen vitte. Megtalálta a napelemet. És jó, állítjuk elő a 240-et. Nézzük meg. Ugye itt lejjebb ment a feszültségünk azért. 800 watt. 890, ugye ez szerintem a veddő vele együtt. Igen, itt így méri. Itt nincs kilovolt amper, de van. Itt az inverter önfogyasztását is leszámolja. Ugye a második fokozatot nem bírta el. Na nézzük meg a boilert. Hogy csak kizárólag napelemről, de szerintem nem fog menni. Nincs annyi napsütésünk már. Le is állt. Igen. Na de hát nem rossz ez az inverter.
Na de én még valamire kíváncsi vagyok, megnézzük, hogy akkumulátor nélkül, ugye lecsatlakoztattam az aksit, nincs rajta az akkumulátor, hogy így visszarúgdos-e, adunk neki bypass-t, és bekapcsol, adunk neki mindjárt napelemet, én nem hiszem el, hogy nem rúgdos vissza. És nem egy drága inverter, ilyen 70-80 ezerért lehet venni ezt a 24 voltos változatot, ugye mindjárt generálja az AC-t, vagy átmegy bypassba, nem tudom. Jó, átment bypassba, nincs aksi, ugye most őt fogja rángatni, plusz a napelemmel rásegít, megnézzük. Jó, akkor nézzünk itt egy load, volt ampere. Igen, adjunk neki napelemet. No, van rajta napelem, plusz ugye itt mutatni fogja, hogy mit fog letermelni is. Most megrántotta a hálózatot 500 watttal, 1,2 és 1,3 kW-tal termelünk lefele. Na most visszarúgdos-e? Nem. Nem, gyerekek, nem. Szépen eloszlik a terhelés. Hát én ezt nem hiszem el. Adjunk még neki. Ugye 1,3-at termelünk le, innen is vesz ki. 2 kW-tal terheljük a hálózatot. Itt 1,3-mal jövünk lefele, hogy a Daxon fölbőgött. Nincs akkumulátor még mindig. Na most nézzük meg, hogy visszarúg-e. Semmi. Semmi, gyerekek. Semmi. Nagyon komoly. Na hát egy inverter, ami nem rúgdos vissza. Szuper. Mit láthatjátok, azért ez az ACG Solax, ez egy egész jó inverterecske, nem rúgdos vissza, ha minden igaz, bár én azért nem kötném hálózatra. Megmondom őszintén, erre van a kettős konverzió, ebbe nem tud beleszólni az MVM, véletlen sincsen zárlatnál, meg bármi egyébnél ilyen problémát, hogy visszarúgdos az okos mérőórádnak. Na de végül is ez az ECG Solax egy kicsit pihenőállásba kerül. Most jelenleg mutatom, hogy mit fogok tesztelni, mi kerül föl ide a Daxtrom helyére. Megvárom még azt a tesztet, ugye, és leszedem a Daxtromot, fölkerül a helyére, és plusz majd külön videóban szerintem megnézzük a Daxtromot, hogy rúgdos-e vissza egyáltalán a hálózatnak. Ugye itt nálunk annyiból könnyű, hogy több inverter van, és így mondhatni 8-as hibakóddal ki kellene állnia az inverternek, hogyha visszarúgdos, napelem stringgel az invertered. Na de köszi, hogy megnézted a videót, eljutottál idáig. Sziasztok!